Uram, mit műveltél velünk, hogy semmi sem fáj? Már csak untott dicső országot, és nem rettegve bűnt, feledve múltat, herdáljuk el magunkat. Kicsit átírtam, Jóska, nem van? Uram, legyen meg a te akaratod. Minek neked mi? Csökött költők, csökött papok gondját elfessegetni. Itt nem lehet mást, mint nagyon szeretni. Itt nem lehet más. Végtelenül. Ez az egyetlen út. Keszei kint, Ajnóci bent, ki hol pusztul el 1986 Budapest. Kint is úgy kint, mint bent is kint, kallódik, tűnik el. Az, ami volt, mi lehetett volna áldást adó. Egy nép szép fiaival, és nincs sirató. Szervác Jóska, mondd, mit csinálsz korcsmád bugyraiban? Oravec Imre, milyen kín feszül soraidban? Petri Csató, élsz még, vagy hol szomorú, halk dalod? Tükör hullám dobogásod Tiszába fagyott. Nemes arcok, fiatalok, sorban sápadnak el. Akikkel szeretnék lenni itt, sorban sorvadnak el. Isten, űzd ki a gonosz, mi kiszív és benyel. Láng, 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 láng az élet. Láng, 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 láng az élet. Éghessünk, érted el. Horváth Jóska, aki lettél Szervác Jóska. Légy, aki vagy, olyan tiszta. Erős magyar boromissza. A végeken énekelni, csalásba nem belé menni, fiunkat magosba emelni, ami volt, meg kell annak lenni. Ámen. 1983. Tűzed, Uram Jézus, szítsd a szívembe, lángja lobogjon szeretetedbe. Aki vagyok én, és ami az enyém, tartsd a kezedben igazi helyét. Életem kútja örök öröme, fény a sötétben, csak te vagy nekem. Hallod, imám,
és bármi fenyeget, nem hagy el engem, tart a te kezed. Szorongat a sátán, de te velem vagy, hű szabadító, aki el nem hagy. Ennek a világnak fekete egén, lényed a csillag, sugarad a fény. Életem kútja, örök öröme, fény a sötétben, csak te vagy nekem, hallod imám, és bármi fenyeget, nem hagy el engem, tart a te kezed. Jön az örök nap már, közeledik ő, még benne vagyunk a régi időben, de nem sokára itt az új ég és új föld és új szívek és új szent, szerelmes jelenidő. És így van, és így lesz, és így jó, és testvérek, ne féljetek a haláltól. Sohasem. Ez itt egy szent hely. Ne féljetek, így kezdtek. Javítsatok ki, hogyha hibázunk. Krakói érsekként minden napját Báthori István sírjánál kezdte. Aztán átment Szent Hedvighez. 25 évet élt a királynő. Végtelenül szerelmes volt, de engedelmességgel hozzáment a litván fejedelemhez. Akkor volt a legnagyobb Lengyelország. De hát Báthori István magyar volt. Szilágysomlyán született. A Kassziopea földi mással, Szilágysomlyai Magura alatt. Egy csatát sem veszített. Maga körül csak magyar katonák voltak. Magyarul beszélt, a lengyelekkel és a többiekkel latinul. A drága Szent Hedvig, Nagy Lajos királynőnk lánya, 25 évet élt. A Vávelban lévő kereszten az van fölírva: tedd, amit látsz. Nem volt ilyen pápa egy sem, nem is lesz. Subito santo, nem boldog, boldog is persze. Főleg, hogyha mi Isten kedvére, meg az összes kicsi lények kedvére való dolgokat teszünk. Subito santo.